Az első alkalommal akkor még csak mosolyogtam rajt, az a közmondás jutott eszembe, hogy úgy tartják, hogy aki a virágot szereti, rossz ember nem lehet. Meg azzal magyarázkodtam, hogy virágot meg csókot lopni az nem bűn, de amikor már ez valaki harmadszor is megteszi, akkor úgy gondolom, hogy már ezek a közmondások nem állják meg a helyük. Mindig hétvégén történtek a bajuk, minden hétvégén valami baj ért bennünket. Ennek az útmutató táblának a másik oldalán is volt, az sokkal nagyobb terjedelmi, sokkal szebb volt. A 12 literes vödör tele muskátlival, és hétfőn, amikor jöttünk, akkor látjuk, hogy ezen az oldalon már csak a szög maradt, a kampó maradt, amire föl volt akasztva. Innen indult, következő héten a sárkány begóniánkat vámolta meg. Valamilyen sugallat, azt egyel többet vettem olyan sárkány begóniát, és az volt plankba. Csak a baj az volt, hogy ugyanolyan ládát nem tudtunk venni, úgyhogy az az árulkodó jel, hogy a 18 zöld láda van, a 19-dik, amit elloptak a helyen, ugyanolyan méretű barnát tudtunk venni. Ez volt a következő héten, és most Zsölthidi Vásárkony meg a Szattai buszvárónál ott próbálták kihúzogatni, húztak is egy-két tövet ki belőle, csak hát ugye most már mi is éberek voltunk, úgyhogy megdrótoztuk a ládákat, meg mindent úgy megerősítettük. A sárkánybegóniáknál még a begóniákat is körbe drótoztuk, hogyha már vinni akarja, ha nekünk nem lesz, őnek is se legyen.